Úgy elszaladt ez a kis királyfő, hogy nem is értem utol. Szüszű, igen? Mondjad. Szia, Süsű. Szia. Te meg ide gyűjtöd a havat? Viszed haza? Mind? Süsű. Igen? Gyere be, mert az előbb is mondtam neked, hogy gyere be. Kinek mondtál? Neked mondtam. Nekem biztos, hogy nem. Mi van, már megint bekörtésznél? Nem, de szeretnék. Na, Süsű, gyere be, mert ki fog tudni, amit készítettem. Mit készítettél? Hát vadkörte becsinált. Vadkörte becsináltál, hát a becsinálom. Ezt már mondtam, amúgy, Süsű, balkezes vagy jobbkezes? Már két balkezes. Jó, mert akkor úgy terítek, mert hallottam, hogy fáj a kezem. Nagyon van. Na, siess befele. De van hozzá kompót? Ó, nem csak kompót, de figyelj, elnárult a királyfinak. Hogy? Tettem bele neked Vilmos-féle vadkörte szirupot is. Van? Az is van. Bent vagyok, mire vezekedtem? Egyben meggyógyul a kezem.